érzed magad, mik a különbségek? Mert azt is tudni kell a Mátéról, hogy ő volt Németországban, tehát magyar NB1-ben is volt edzés között, tehát van tapasztalata így a nemzetközi dolgokban. Igen, abszolút eltérő amúgy az európai kosárlabdától, a struktúrájában és a bajnokságnak a felépítésében is eltérő. Ez egy rendkívül rövid bajnokság, tehát szerintem ha nem tudom, hogy világviszonylatban még a dél-amerikai bajnokságok azok nagyon rövidek, de talán ez az egyik legrövidebb pontvadászat az egész világon. Ugye szeptember végén elkezdjük, és február 18-án már az alapszakasznak a vége lesz. Ez abszolút játékos barát. Szóval nagyon-nagyon sűrű a szezon, nagyon rövid, így ezért tehát minden ellenféle, ugye 10 csapatos az Ausztrál bajnokság, egy új-zélandi csapatként mi képviseljük az országot. Minden egyesülettel 3-szor